Na srácok, itt be vannak rakva már a botok. Meg vacsi van? A srácok, ide be vannak rakva szépen a botok. Itt egy süllőző van. Itt van a másik 3 bot. Kaja is van. Éppen kajálunk. A srácok is zabálnak. Itt van a kaja. Nagyon finom. Egyelőre itt vagyunk. Hát nagyon hal még nem volt, de hát reméljük, hogy hamarosan ez megváltozik. Bár beköszöntött az éjszaka, amit látjátok. Hány óra van? 8:30. 8:30, ja. Na így van, hát majd ja, jelentkezünk, hogyha esetleg lesz még az éjszaka folyamán valami. Na srácok, ezt nézzétek. Az itt van pár törpe harcsa méret. Kis halra jött a süllőzőre. Mentetrét. Valami mentetrét, vagy nem tudom. Hát itt van, nézzétek. Szép. Itt a kis hal benne. Mindjárt kiszabadítjuk belőle a horgot, és akkor megy a haltartóba. Élő csaliva. Látjuk. Na, halljad, Koppány, ne idegeld, mert... Na, én lerakom. Halló. Kiveszem belőle a horgot. Na, ennyi srácok. Na srácok, halunk van Koppánynak. 06. A barna, igen az. Vagy 06. Csak ott felhúzod a izét. A fényképikont. Na srácok, itt van valahol a hal. Ott van. Vagy duplán megnyomod a kikapcsolót. Itt van, potyasz. Itt van srácok. Ponty. De szép. 06-os, mázza jó. Nyugi. Koppány, nyugi van. Kicsi az a vajasszák. Húzz ki, húzzátok már ki. Megvan. Ezt nézzétek, srácok. Nem is ment ahhoz képest. Nem. Ez gyönyörű. Óriási ponty. Én ezt nem tudom megfogni. Ez biztos. Nem baj. Ez hány kiló? Hát 4. Itt le, tegyük, Hát vagy... annál nagyobb szerintem. Oda vigyük ki, a székeket apa kicsit majd ragmán arrébb. Mindjárt rakom. Mondta... Próbáltam felvételt csinálni. Jó, mindegy. Ide rakjuk le egyelőre. Mondtam Koppánynak, hogy maradjon itt, srácok, mert a sátorba ő is be akart menni pakolászni. Mondtam, maradjon itt, és jött is a cölöktől. Bocs. Nem, ezt tényleg. Ez hozd elrébb Ez szerintem. inkább 5-ös. Hozd Hát a elrébb. Koppány, a székeket rakjátok arrébb. Hát az én horgásztáborosom volt, és az Igen. ennél még kisebb is volt. Kicsivel. Lehet, hogy nagyobb az 5. Hát majd lemérjük. Várjál izébe, féket. Meg a botot emeljétek arrébb, alkasszátok ki a kart. Ez nem fogok tudni. Azt, büdös. Legenítettem, az, hogy bement volna az és tég alá. Ez 6-os szerintem van. Ekkora pontyot még én sem kaptam. Ezek a Koppány nagyobb az értéke, mint egy tavinak, mert Mekkora? ez biztos, hogy nem telepített szerintem. Mekkora? Végre action van ide. És jó. Ah, Matracot lehozzam, hogy nincs. ja, hozd már a matracot. Hol a mérő? Mekkora? Már megint olyan rohadt lehetőség. Ja, az meg. Na, a legelső, hát törpéken kívül, meg a mi a kicsiken. Legelső nemes. Legelső. Rendes. Legelső. Kicsit itt elnyomta az elején, utána nem látkozik. Benyelted? Nem, hanem bele van szakadva ebbe a Bele van szágba. Srácok, ez egy... Figyelj, Most nem megy videó. ez vissza lesz már engedve, jó? Srác, mindenkinek mondom ez. Ez már olyan nagy. Nagy, meg ilyen szép halat azért nem illik már. A csalit is van az a baj beakadva. Na, ez szép. Ekkora Neked kiakadt. most megy a videó? Megy. Hát a pirosan villag, akkor megy, ne? Aha. Hát nem Sanyi, inkább ekkora halat már nem írik. Meg nem is annyira jó, mert ez már zsíros. Meg nem is illik már egy ilyet megtartani, egy ekkora halat. Szóval, hogy aminek már inkább fogási élménye van, mint gasztronómiai, azt nem éri. Le kéne fotó, vagy Koppány. Át tudod fordítani jóval? De megfogod, nem nehéz megfogni. De nem, akkor kiugrik a kezembe. Nem fog, mert már ki van púnyadva. De mondom. Ezt megfogod? A lány húz. Az bum, azt.
De koppány neki És megfogod, nem én fogom megfogni. Engem le nem merjél fényképezni, te fogtad. Hát tudom. Meg le is mérjük mindjárt anyu. Na srácok, nézzük mekkora volt koppányhala. Basz meg. Hát ez 6 kiló. 6 kilós, mert ez fél kiló ez a matrac. Ezt lemértük. Akkor több mint 6. Hát ez egy 6 kilós ponty, Mennyi van? srácok. Mennyit mutat? Nem látom. 6,575. Hát akkor egy jó. Hát jó Hát ha jó 6 kilós. Na mindjárt vissza is engedjük. Nagyon messze van ez. Igen. Na gyere koppány, engedjük vissza. Hogy visszacsúsztak. Aha. Borítjuk belőle. De igen, megfogj, összefogod. Oda-vissza. Ja, akkor nem kell videózni, kell? Én videózok. Ugye, Basszus, közben a sülőzőt is valami húzza, de fog meg így ennél így lesz. a két ezét összefogod. Így nem is olyan. Gyere. Itt. És ide beengeded, és akkor így odarakod a szélre, és akkor hagyj csúszson. De így, nézd így. Így. Hát el fogom ejteni. Így megemeled, azt fogod, így megbillented a végét. Így. Aha. Kicsit meg és... Hát srácok, elment. Gyere koppány, hát ez egy gyönyörű hal volt. Gratulálok. Egy ekkora pontyot már nem éri meg elrakni, én visszajövök, ők elviszik. Hát igen, 60 centi is fölött van, meg ha még az alatt is lenne, ezeket már nem jó elrakni egy ekkora pontyot, mert zsírosak is, De gyere már. meg már több értékük nincs. Úgy ti is rendezzétek már be. Igen, azt mindjárt megcsinálom. Na srácok, ennyi. Ez egy szép ponty. Na jó van srácok, majd most így sikerült, még 3 törparcsa van, majd ezt reggel még levideózzuk, aztán most kicsit ilyen viharosabb idő volt, de úgy néz ki, elment a vihar. Hát, akint tudunk még lenni. Srácok, bazeges! Kéne törölközölni! Hozzuk én egy törcsit, nem? Cipzár! Srácok, itt közben elkezdett szakadni az eső. Bemenekültünk a sátorba. Itt a medence. Ah, Ide is beesett! ez be a raktár részre a felhassi, ami nem ázik. Jó, cipőt le, ide nem lépünk be cipővel, koppány. Azt tudom, de szépen a fejem is ázva. Nem baj. Kell egy lámpa? Van nálunk 3. Van nálam is. Jó, srácok. Jó, mert a denszeléses! Bejutottunk. Azt nem tudom, hogy ez a külső... Hello, hova raktam? Nem tudom. Na minden srácok, elkezdett esni az eső, most ez van. Hát reméljük mindjárt belász, ki tudunk menni. Na srácok, behúztuk ma az első botot. 5 óra van, kijöttünk. A nagy vihar volt az éjszaka. Aha. Esett egy adag eső. Hát ja, az éjszaka persze annyira nem sikerült. De most hajnalban ki is jöttünk, és akkor kezdjük behúzni a botokat. De így majd jelentkezünk, hol lesz hal. Na srácok, Sanyinak hala van. Egy szép füstölős kapással érkezett. Sanyi éppen már fárasztja. Ott van pont az én zsínorom végén, ez már nem, szerintem nem húzza bele. I think. Jó, lejött róla. Most ment bele. Épp, de még alatta van. Kivegyük az enyémet? Vegyük már. Ne azért, mi nem amiatt menjen el. Na, alattam. Hogy vagy? Alattam. Szerintem. Sillőző, az koppány, aznak te füstölsz, jó? Na, azt kitekerem akkor. Jók vagyunk. Nem, ott van. Még. Melyik oldalról vagyunk? Felülről vagyunk. Én vagyok felülről. Akkor gyere alulról. Nem, hogy vagyunk? Ott vagyunk. Nem. Basz. Jó, mindegy. Én vagyok ott. Nem, meg van tekeredve. Szuper. Meg van tekeredve. Már itt van a hal. Igen. Koppány majd szákot. Ezt viszont meg kell próbálni valahogy leszedni róla. Hát... Szóval egy hurok van rajta, szóval vagy át kéne dobnom a botot rajta. Gyerek, koppány, fogd az én, vagy megszákolod? Gyere koppány, szákolj. Nem, most jobbról, gyere be. Jobbról. Jobbról, arról? Gyere. Ahogy? De meg van csavarodva. És most Igen. fölöttem. Várjál. Így, hogy ne lökjelek meg. Nem.
Mondom, hogy rá van nézve. Most erről plusz 1-et kapott. Most nincs meg. Jó. Gyere koppány szákolni. Most ezek sajnos beletekeredett az enyémbe, de az most minden is. Sanyinak megvan a hal, az első, mert koppánynak volt a tegnapi, sajnos tegnap Sanyinak 3 halad ment el, ugye? Amiből egy nagyon jó volt. Meg volt egy nagyon jó hal is, de most hát ez kárpótlás. Ezt nem csak egymásra tekeredtek, de ez nem befolyásolja jelenleg a történéseket. Ahogy kivesszük, akkor én ezt leakasztom, és akkor probléma megoldva. Lássuk már, meg mi van. Nyugodt, tehát Sanyi jól csinálja, szépen fárasztja, nem erőlteti a halat. I think, szerintem ponty. Nagyon menő vagy zsombízni, ha belerekülsz az IT-t. Bemutatom az English tudásomat. A videóba. Aha. Na, jössz, köcsök. Mert csak koppányt te itt szákol. Koppány, nem, itt szákolsz, mert ott nem tudsz átszákolni. Zsombi, a spiccen van az egy... Ezen a boton nem sokat számít. Álljál, Sanyi, az koppány, vedd arrébb a vödröt. Ez van, egy rendezkedünk srácok, hogy legyen a szánkolás. Sanyi odaáll, én mellé állok. A székeket is dobd arrébb, székeket. Csak tolt hátrébb, meg a ponymatatot fektesd le oda valahova. Mert nekem az én botomat tartanom kell, hogy ne tekeredjen még jobban be. Meg feszes legyen. Lejött, nem? Nem. Nem, ott van a végén. Jó, erős is. Nem lehet, hogy amúr, mert itt kezdett el harcolni a végén. Figyelj, mindjárt megnézzük. De jó lenne. Koppány székeket tolt hátrébb. Csak meg kellett fenni azt a horgot? Meg is lett. Reméljük szép hal lesz. Ott volt. Jó kis hullámot vert. Hány óra van, koppány? Mondj egy időt, koppány. 5:57 van. 5:57 van, srácok, szóval... 3 perc múlva. Ja. Reggeli indítás. De várj, hagyni. Reggel indítás, hát még ugye nem nagyon volt semmi, pár kapásunk volt. De hát most ez az első, ami jó kapás is volt, és meg is lett a hal. Hát meg a tegnapi koppány. Hát meg a tegnapi koppánynak. Ja, én már látom, hogy van. Amarról kéne átdugnom, és akkor lejöhetne. Most Ezt ne. arra húzzátok ki. Már nem. Balra. Igen, úgy kéne. Jó, hát le tudjuk szedni. Jó, most lejött. Alatta kéne most. Úgy. Most alatt. Oké, megvan. Jó, Nagyon jó. Tekered. Na jó, akkor koppány, ide engedlek majd szákolni. Hogy szákolsz? Hogy szákolom zsombi, Akkor hogy szákolok. a GoPro miatt jó legyen. Jó. Jaj, meg így tudok. Itt videózni, te meg vagy ugye. Jó, én meg... Most van meg így kirolnás, ez nagyon amúgy rossz nekem. Ilyen kicsi hangulások. Nagyon harcoló kedvéről van. Ez is. Sanyi szerint jó hal, srácok, szóval... Láttam néztem olyan horgászos videókat, és mondták. Pontja. Aha. Most nem is olyan nagy pont pedig. És mennyire küzd, érted? Ezért jó. Tehát észre is anya botját azért görbül, meg a zsinórja is már majdnem peng. Ez egy ból is. jó egy izé. Ezért jó élővizen horgász, mint egy tavon. Ja, az a baj, ez egy tavon, azok már kihúzatták volna jobban magukat, mint Ezek meg harcolnak. ezek harcolnak, mert ezek nem tudom, fogtak volna. Nem voltak még fogva. Addig én felveszem a szákot. Ja, az nagy lesz. Hát, Nem annyira. én nem láttam olyan nagy, de csak a fejét láttam. Ott van ponty. Szép ponty. Ja, 3 kiló körül. És Sanyi, menj a másik oldalra, hogy alá tudjak szákolni, oda a csipogóhoz menj. Mert én nem tudom onnan kiemelni. Nálad kamera van, te áll. Hú, de küzd még. Ezért szeretem az élővizet. Úgyhogy az első, a nap első hala, ami jól indul akkor a nap, mert tegnap annyi elment halunk volt, nem is tudtuk, hogy mivel még volt egy süllőnk is. Én nem tudom fel. De aztán mondjuk megtartjuk. koppánynak a végső hala, az vigasztalt minket, hogy tényleg ezt se tartjuk meg. Sándor, ez is már szerintem nagyobb, mint 60 centi. Alá megy. Húz ki, szép, kín van. Alá megy. Ott van. Leakadt. Nem. Nem, az meg. Mondjuk szákolom. Nem tudom, Kijött ki. Nem jött ki. nem. Engedd, húzd fel, húzd fel. El fogják leszelni. Én
Én basztam meg. Kiszakadt a szájából. Nem szabadott volna beengedned ide. Hát... Ha már mondom, rájöttem, hogy be van tekered, hanem próbálom lehúzni róla, vagy kihúzni a halat. Megfogom a kosarat és kihúzom. Nem tudtam volna megszákolni, mert rá volt tekeredve. Hát srácok, sajnos elment, betekerte magát a cölö, vagy ide a stéglábánál. Na srácok, újabb hal van. Sanyi, vagy mi ez, koppánynak van. Sanyinak az első, sajnos az lakat halak. De mi a videó miatt rákolok én. Aztán akkor... Pantam én is. Hát melyik fölkap halaszák? Na srácok, itt vagyunk. Hány óra van? Nem tudom. Mondjon valaki egy időt. Na mindegy, itt vagyunk. Sanyinak hala van. Olyan dél. Nem, 11 óra. És van mit Hát 10-kor mentünk a ebédelni. Reggelizni. Hát akkor olyan 11 óra körül lehetünk. Itt van valakinek a telefonja, innen hallom, itt a Sanyi telefonja. Fél 11 van. Fél 11-kor Sanyinak hala van. Az volt, kardoztunk. Ja, így verekedtünk ilyen random hülye kardokkal, csak kardoztunk, és akkor hirtelen koppány lement, azt hittük, hogy csak ő csipogtatja, és kiderült, hogy nem. Én a lépcsőnél voltam. És Sanyival azonnal meghallottuk, hogy vagy meghallottuk és rohantunk ide, és felcsapta szépen, és egy szép halunk van. Hát egy ponty valószínűleg. Ide Sanyi, ide nagyon akar bejönni, húzat kifele. Vagy smáról. Nem is látok. Ja, látom. És akkor még szerencsét. Koppány, te videózol külön? Én meg szákolok akkor. Nem tudom. Jó. Akkor az így. Telefonon bentem. Jó. Ja, az is ilyen kis ponty. Kicsike. Kis cuki. Figyelj. Te hogy elhúzta? De ez egy tóba, ez már 3 kilós. Mondjuk azért az ekkor ez... Kis cuki. Fogtuk, egy kis ponty van. Szerintem igen, ez ennyit ilyen kis egyenras. Szerintem igen. Ja. Azt hittük koppány csipogtatja azért. Mert lejöttem. Ja, De akkor a lépcsőnél én volt. hittem egyébként, hogy olyan furcsa, pont most jöttél le, és már csipogás is van. Azért van hosszú szákon. Sétálj hát. Lépjél hátrébb, Sanyi. Úgy. Most. Most jó. Úgy, hopp, ma. Szákba is van, srácok. Ja, ez a videó. Aha. Első halam. Na Sanyi első hala itt egy. Vagy már volt még egy hal, csak ugye sajnos itt Nekem nagy szerencsém. leakadt. A legelsőben. Hát igen, az... Na, kiengedtem, úgyhogy most elég jó laza. Kis tükrös. Ez is tükrös. Kiszeded belőle a horgot? Itt nincsen kis pikkeljek ez. Nincs. Ez full kopasz. Kopasz ponty. Jaj, de beszartam. Nagyon szépen akott. Ahogy volt, lejöttem. pont. Mondom, nézzük. Mondtad, hogy ugye te mondtad, hogy ha csipog, akkor biztos, hogy vagyok. Meg az hát gondoltam rá. Segítsél már Zsombor, te jobban érted. Adjön. Figyelj, 3. Odaadom 3. Tessék. Lépcső felénél egyszer csak egy csippanás. Aztán pedig elfüstöl. Vitte. Aztán lefotózzuk, mert első kis pontyom. Itt. Szép. Tessék. Na, valaki fotózzon le. Gyerünk koppány, ezt megadom neked ezt a lehetőséget. Hol a teló? Ott van a széken. Ezt visszaengedem. Igen. Óriási hal. Így. Kamerába. Vár egy kicsit közelebbről, hogy nagyobbnak tűnik. 84 kilós. Meg így is. Elfotóztam már? Na, lesz egy ilyen 10 kék. Elég van! Nem tudom. Kamerában jó nagy. Nagyon Tehát szép. Látjuk milyen óriási nagy hal. Hogy mehet. Hozd az anyádat. Apád, anyád, mamád, tatád ide küldjenek. Na srácok, halam van nekem is végre. Valami nagyobb bacska talán. Mondjuk... Beakadt! Hát igen, ezt neked most... És annyi az hozza a formáját, beakadt a nádba.
Sanyi? Valahogy át kéne hoznom a botodom. És hogy? Hát most éppen már azon vagyok, mert ki kéne tekerned. Szerintem belement. Mert nem tudom kihozni úgy anélkül a hajat. Igen, benne vagyok. De alul kell ám. Igen, add át alul. Neked kell átadni alul. Mindig, aki nem fáraszt, az adogat. Gyere át alattam. Jó? És tekerd ki. Nem. De. Mert nem tudom kivenni. Még mindig rajtad van. Mindig rajtad vagyok. Én nem is látom. Ott van a Damir valahol. Mondom, hogy világíts. Nem, külön váltunk, jó. Nem. Hát Ott ez van. brutál nagy. Hát egy nagyobb. Hát nagyobb, mint az eddigiek. Ezért kellett kivenni. Azért én nem tudom kihúzni Jó, tőletek. verjem a kosárra. Na. Nem, én nem tudom tőletek kihúzni. A botot nem kéne rakni onnan? Nem. Nem, az nem zavar, már az nincs bedobva. Hát tudom, de akkor is. Hát egy kisebb potya, de legalább nekem is van valami. Szerintem el kéne rakni. Valami, srácok. Már nagyon halkol. De hú, ragd már be, hát hülye vagy. Én addig folytatom a tieddel, nagyon tudom. Hát te se vagy komplek. Na, amúgy nem. Megszákolljam, vagy? Hát esetleg, ha majd kérhet. Eltörd. Ne törd el, ne törd el. Maradjon egybe. Most? Mondjuk? Mondjuk most, ja. Szóval ezt akár elrakatjuk már, mert ez olyan méret, hogy... Na srácok, megvan. Megfogtam. Nekem még úgy is lehet beírni pontyot. Mert én nem nagyon vittem el az idén. Ez már elrakható méret. Ah, Na jó, van így. ezt magamnak rakom el. Jó. Ide leteszem a botot, hogy ne lépjen rá. Ez tök jó. Na, nagyon jó. Oldalasan. Hát ez már szebb. Na. De lemérjük, hogy mekkora, mert... Én elkezdek szabadítani, jó? Amúgy szép. Sanyi, de mindenképp húzz be izét, Milyen nagyobb hasonló. fédert, hát ha jön. Ez mi a fos, amit ének? Van akad. Na, már van egy pontyunk, emberek. Ezt mindjárt be kell írni ugye a fogásnaplóba, és még a kukoricát is visszahozta. Gyere, koppá. De csak ennyi. Jó? Hozzátok ide a matracot? Úristen. Nem. Én ezzel már nem fotózkodok, de Jaj, ez neked már kis méretű. nekem ez... Na, gyere már ide, koppá. De mérjük. Nem mérjük, de viszont izét le kéne mérni centébe, hogy elrakható-e. Megint itt a szár, valaki rá fog taposni. Sanyinak ott van a szarja. Stipstop nem értek. Na srácok, mindjárt lemérjük hány centi, mert ugye 30 centi a szabályzatban, és csak a fölött lehet elvinni a pontyot. És 30 között? Igen. Gyere már ide, koppány. Koppány. Várjál. Ez egy 41 centi. Akkor azt lehet. Szóval ez már simán eljöhet. Mi van? Segítsen. Mindjárt, Hogy nem fogtam, csak mi? maradjál. Mi ottad? Közben a srácok is leszíznek már, mert ragadozó halra kell majd éjszakára. Mi az, Sanyi? Hát ott van, és azt kéne elérni. Majd mindjárt segítek, csak a pontyot rakjuk már be a tartóba. Majdnem kiugrott. Sanyi, leengedném. Várjál. Te voltál. De én csináltam. Lezabálta. Na Sanyi, Várjál már, betekeredtem. Rántotta és... Tehát és lejött. gyorsan már megpusztul. Szákkal közelebb tudjuk hozni a nádat, hogy lesz. Na srácok, van egy új pontyunk, amit el is rakunk. Ja.
Nincs rajta semmi. Jó van, most ennyi volt a hal, majd hogyha még lesz valami, majd jelentkezünk. Most annyi pont fogott és necit. Mutasd meg a srácoknak itt egy ilyen szép darab, ezek lesznek, majd itt vannak még úgy a vödörben. Itt vannak bent páran. Felveszem a kamerát, és akkor bemutatom, hogy ugye mondtam előbb, hogy egy ilyen vödörben vannak lent. Az azt jelenti, hogy itt vannak. Egy ilyen vödörben. És akkor ebben vannak a snecik így, itt benne. Itt, hát egy jó párral már vannak. Bedugom a kamerát, itt ennyien vannak. Akkor azokat öntsük bele gyors. Ha már kivettem vagy ezeket csak belehaigálom, amik fel akarják adni az életet. Hát de ott is vízben vannak, hogy az mekkora. Hát igen, de itt nekik jobb, mert itt ugye csak jobban megy a víz a kurcában. Várjál, figyeld. És akkor szépen leengedjük. Van benne pár darab kő. És én is mindjárt próbálok egy pár snecit fogni. Még pluszba. Látjátok, hogy a túlpart már teljesen napsütötte. Az a baj, ilyenkor olyan a halak se esznek már ilyen melegben. Hideg. Próbálkoztunk itt ezen a részen, mert délután itt jobb fogni snecit, de úgy látszik, hogy délelőtt itt ez a külső része, ami jobb snecizés szempontjából. Harapjam már rá valamelyik. Na, srácok, van egy halam megint. Még most húztuk be egy 5 percet, és a sneciket fogdostunk. Aztán most egy nagy kis ponty. Sanyi, vigyázz a szákra. Nem én vagyok a szákos. Na, Ronaldozra. Nem is Ronaldo. Brutál nagy hal. De te láttad? Én nem láttam. Hát... Szerintem akkorák, amiket fogtatok itt az előbb én így súlyból is. Az, ja. Az a méret. Hát igen, ez ekkorák. Csak nagyon virgoncok. Hát ja, ezekből már ez a harmadik most ebből a méretből. Ó, és milyen szép fekete. Én is fogtam egy akkorát. Most Zsondi is, meg te is. Ja igen, már mind a hárman fogtunk. Na. Az enyém az vissza lett küldve. Nem lett elrakva. Mindegyik vissza lett, ez is vissza lesz. Az enyém volt egy, ami nagyobb volt, az lett nyugodjál meg? egy nagy. Hát igen, az egy nagyobb volt, ami 41 centis, az mérethatáros volt. Na itt van, ide volt beakadt már neki. Így. Megszállítottuk a horogtól. Hát egy szebb. Tehát még ez kicsit ez egy nagyobbik, de ilyen feketés. Visszaengedtük. Talán megy. Na srácok, Sanyinak is hala van. Most az én botomnak vágott be. Most ő is fáraszt éppen. Jó ponty van rajta, mert... Hát egy ilyen közepes ez is. Hát ez a közepes. Bél. Matracot készítsük ki meg a... Matracot. Persze. Hát rakjuk ki. Gyere, ott a matrac, hátul hoz ki. De hol a hal? Az még... A hal. Mi? Kirohant, de megvan. Ja, azt hittem elment. Megfogtam, de elrohant. Elvették a darazsat, hívaj! De hol van? Ott valahol ott oldalt van. Ott arra van. De az enyémen túl van. Persze. Alatta. Akkor Sanyi áthúzott felette szerintem. Szerintem a botom alatt át kell vinni a saroknak. Nem, Nem, hát nem. átúszott felette. Már csipogna, mert már kín volt itt.
Az enyém. Akkor csak rajta van. Akkor ennek jó oldalon vagy. Annyi, hogy majd így átrakod alatta. Hát igen, alatta át kéne vinni. Teket, nem, Sanyi átrakja alatta. Hát igen, a bak alatt Sanyi átrakja. Megtekerem. Én fogom. Addig megfogom. Adod. Adod. Erre rátekerek. Itt van. Csak ez a boton való átadás kicsit nehéz, mert nem Jó, tudja. várj, hagyjuk. De nem lesz jó, Sanyi. Nem lesz jó. Adj féket! Van féke. De nincs féke, nem volt féke, mert az úgy meg volt görbülve a bot. Na, jó, várj. Alatta. Gyorsan. Megtekerjem? Ne, alatta gyorsan. Én átveszem. De már meglazul. Jó, meglazul szép. Csak meg volt lazul, megilazul. Hát ez egy másodperc. Most tekelj vissza rajta. Nem csak az a baj, hogy véletlen megugrik, az a láttam, hogy nagyon meg volt a vaspic, hogy megszakadjon, mert olyan pici ez is. Hát, azért görbül. Ja nem, kicsit ez a nagyobbik. 41 centis. Mit az? De hogy ez annak kisebb bőven. Nem húztuk el az etetésre, annyit nem húztunk bele, hogy elmenjen. Azt hittem. A kopány ne csipogtassad? Nem tudod hangosabban csinálni? Itt van. Merre hal. Ugye meg szákolom szerintem. Jó. Hát mit meg nem adnék egy tóban ilyen küzdésért? Ezek kicsi azok mindig jobban mennek. Oda mi van? Vigyázzak rá. Az a közepes. Szép. 2,5 kiló körül. Na Sanyi. Megy. Mami mi? A hal. A fárasztás? Harcol. Ott maradsz? Inkább napközben a kisebb halak, este meg esetleg a nagyobb halak vannak. Terítéken. Jaj, miért van ennyi darázs? Ott van vala az írtó. De ne fújjuk most, főleg a polymat, nem, oda most éppen menne egy hal. Hát még ne így áll előre. Nem. Itt repked a pont. Megvan. Ott van a matracon. Itt van srácok. Megvan a... A matracon. Jó van, majd. Rárakjuk. Hát, Max a csík, pontja. Vigyázz! Már megfogtuk kopány, még kiengedem egy kicsit. Na itt van srácok, hát egy Valami kisebb történt a hasával. ponty. Ja, van ott rajta egy komoly sérülés. Én a pontyot megszabadítom a horogtól, mert szegény elszenvedjen. Ha megcsípem, azt De összenyomtad, nem? Nem. Sanyi, fújjunk neki a szájába. Nem kell. Annyira nem izélt. Kossára igen, nem? Az már begyógyult, arra már hiába fújsz. Jó. Sanyi, akarsz vele fotózni? Nem muszáj. Akkor az mehet vissza. Igen. Jó. Full, tele van az a kötőnél. Az visszaengedjük, srácok, már ma is kettőt. Én elraktam Sanyinak, meg Ott ez. van benne egy ilyen lárva, nézd. Hol? Torsan. Ez egy lárva. Mi? Hol? Ez egy... Á, nem, az csak valami izé. Az a kakia. Milyen nem, ez egy valamilyen. Ez egy szar. Na, hát köszönöm, hogy itt voltál. Na srácok, az éjszaka első hala. Bele fog menni. Na látjátok, besötétedett. Hú, menj is ne. A kopánynak van egy hala. Most itt épp. Itt van, várj ezt a... Ó. Még a hátájában van beakadva szerintem, nem is a... Itt adod a szárakat, apa? Szájába, csak én adtam rosszul. Igen. Fürge szája. Hú, de nem. Fürge. Nem tudom, hogy Nagyon menekülnek. Megvan? Aha. kis űrbe. Old ki a... Azt a kart, aha. Add te, hogy te nyelveden a klipszet. Nem, mert az volt a fejem. Tudom, hogy itt... Tudom mi az? Nem hajtó? Ilyen nem az. Nem, a hajtókar az a másik. Most visszacsukhatom? Aha. Csak ennyire, hogy nagy ez. Pattanásos. Ez is pattanásos. Ott a hátulja, a farkánál, farktövénynél. Lehet ez valami... Na mindegy, csináljuk már. Szegény úgy látom nem annyira élvezi az itt létet.
Ez nagyon gyorsan izélődött, láttad? Mm. Na jó, lekapcsolom a féliket. Ja. Na srácok, nekem is megvan a nap első hala. Vagy hát megvan. Pont beúsztam és eltekerte. A botot valami nagyobb. Ez ilyen kicsi vagy nagyobb? Nem tudom. Nem az a tipikus kicsi. Ja, mert én azt hittem az a kis átlagméret. Hát inkább azt mondanám, mert nem az a tipikus kicsi, ami csak így megy, ez azért jobban megy, szerintem. Nagyon nádba akar menni. Megy a nádba. Tudom. Ponty. Sütető méret szerintem. Hát, pont nem annyira. Az ami erőlködik. Erőlködött tegnap. Nem Nem, ugyanaz, hát ez a kisebb. Igen, az. Szálkam úgy. Pár centi megvan. Igen. Hát szerintem centi az megvan, ez 35. Vagy ez 30. Hát 30 centi megvan, csak kisebb fajta. Mindjárt lemérem. Megvan. Megvan, srácok. Tudod? Megyen mondta. Bazd meg. Itt van. Á, megvan ez 30. De mindjárt lemérem. De na ez puti nem hallom. Szerintem megvan 30. Jó, Mire? ja, Hát mondjuk faroktóig mérem. Mindjárt lemérjük. Összezem. Nem tudom mennyi. Na srácok, lett még akkor ez a hal. Hát egy kisebb. 1 kiló kb. Nem? De pont megvan 35, mert az araszom az ilyen 10 centi köbö. Ja. 33 centi. 34 faroktóig. Koppány. Az jobb. Az jobbnak néz ki. Igen. Na srácok, van egy újabb halunk. Sanyi bottyára szépen elhúzta az ónabónás helyről. Koppány, a végét fel sikerült vennem. Ott a legvégén sikerült. Hát egy nagyon kicsi. Pont elkezdtünk enni, és azonnal. Jó. Itt elkezdek pakolni. Hú, de megijedtem, azt hittem, hogy szakadt el hirtelen ettől a hangtól. Be van kapcsolva, csak pont azt Sanyét nem látta, de a végét levideóztam neki. Éppen, hogy a sarkánál látszik. Igen. Szerintem meg. Majd ráteszem. Jó, majd itt a legvég. Meghagyom. Hogy itt sem. Na végre nekem is lett, hogy vigyázz, itt be ne húzza, ott van ponty. Ez kicsit nagyobb. Sőt, ez sokkal nagyobb. Na, ség. De szép. Kezd el húzni. Fék, remélem. Van. Merjél a Na, akkor a kicsi... Bazd meg. A kicsi az megmenekült a kicsi. Mert ő megy be szerintem a helyére. Hát ez akkor, mint nekem ez a 41 centis köb. Példány, az jó lesz. Akkor megy ő a helyére, mert... Ezt el? Akkor ezt viszed, jó van akkor. Nem tudom. Még nem tudom melyiket. Még Hát beszélek én Koppány szerintem elviheti a nagyot, meg a izét. Meg most ezt akkor az enyémet, a két enyémet elviszed, meg elviszed ezt. Az úgy jó? Még nem tudom. Ja, jó van.
Nagyobb hátul. Na srácok, itt van. Sanyi fogott egy szép, hát ilyen másfeles ponty lehet. Egy sót iszik. Az az enyém? Te akarsom? Még jó oldalom. Nyugodjál meg! Nekem a nyála földre a kezembe. Látod, az enyémben van horogbefordító és szakál nélküli horog. Azt hiszem. De az. Nem, minimális, nagyon pici. Akkor mikroszakálas. Mikroszakálas horog. Na, hát én ezzel nem kérek képet. Meg vagyok. Nem kell? Akkor Milyen háta van? beküldjem. Na srácok, vége van a videónak, meg az egész horgászatnak. Most összepakoltunk, már az összes botot összeraktuk. Mindjárt megyünk. Ennyi volt, majd mindjárt megmutatjuk, hogy még mit fogtunk. Emellett köszönöm szépen a 100 feliratkozót. Annak nagyon örülök, hogy az meglett. És majd Sanyival is folytatjuk a videózást, csak mostanában nem nagyon értünk rá egyikőtünk se. De majd lesznek videók is a csatornán, most ez az élő pecce volt. Összesen, most tudom hány pontyot fogtunk kicsikkel. 8-at. Tehát 8 pontyot biztos fogtunk, ebből mit tudom én, 5 darab az ilyen kicsi volt, most 4 darabot elraktunk, plusz még koppánynak volt egy nagy pontja. Az volt a legelső. Igen. Az egy szép 6 kilós ponty volt. Volt egy pár beszakadás. Meg volt pár beszakadás, leakadások az elején. Egy sülőt is akasztottunk, de sajnos ez is elment. Így az éjszaka folyamán. De meg még egy megjövök törpearcset, de akkor már mindjárt megmutatjuk, hogy akkor milyen halak lettek. És akkor srácok, itt vannak a halak. Ezeket fogtuk. Elköszönt. Itt van 3 tükrös és egy nagy töves. Kicsit még virgoncok. Ezeket vettük el külön, mint halak, amiket elviszünk. Köszönöm, hogy ebben a videóban velem voltatok. Majd még, hogyha tetszett nektek, akkor lesz még ilyen élő pecás videó is. Na, sziasztok! Sziasztok! Hello!